megérdemelte. Meg. Tehát, hölgyeim és uraim, tisztelt szurkolóink, kedves vendégeink, a Stilvent Ózdrali győztese Hadik András és Kertész Krisztián. Jöjjenek a fotók! Megérdemlik. Nem? És akkor nekem itt vezetékes mikrofonom van, de remélhetőleg elér idáig, hogy néhány mondatban értékeljük ezt a hétvégét Hadik Andrással. Szóval azt mondtam neki néhány perccel ezelőtt, hogy ha Ózdrali, akkor ők nyernek, mert hogy tavaly a szezonzárót is sikerült behúzni, és azzal lettetek akkor abszolútban másodikok, így pedig a maximális pontszámmal, mert hogy a Power Stage is megvan, azt hiszem tökéletes ez a hétvége. Igen. Hát mindjárt gondoltam egyébként. Én láttam, úgy vettem, mint a magka, igazán? De még mindig piros vagy mag. Meg sütött azért, vagy megütött sport? A szponzorunk a Stilvent ZRT képviseletében Cél Péter vezérigazgató és Janicsak Dávid Ózdváros polgármestere, mint a versenyünknek otthont adó egyik város. Fogadják sok szeretettel őket is, és a győztes párosnak szívből gratulálunk. Hadik András és Kertész Krisztián, a Stilvent Ózdrali győztese. De ez egyelőre csak az abszolút serleg, mert arra kérném a versenyünk pódiumán végzett párosait, sorrendben Herceg Norbertet és Bacigál Igor, Velencei Ádámot és Szedő Csabát, Turán Frigyest és Farnadi Ágnest, valamint Vince Ferencet és Bazsó Attilát, hogy két lábon jöjjenek ide hozzánk. És akkor természetesen nekik is az abszolút serlegeket át fogjuk adni, a kategória díjakat pedig akkor kapják majd meg, amikor átgurulnak majd a céldobogón. Tehát gyertek ide, erre az oldalra, legyetek szívesek. Tehát a versenyünk 5. helyén végzett Vince Ferenc és Bazsó Attila, 4. lett Turán Frigyes és Farnadi Ágnes, 3. Velencei Ádám és Szedő Csaba, 2. a bajnoki címvédő Herceg Norbert és Bacigál Igor, a győzelmet pedig Hadik András és Kertész Krisztián szerezte meg. Jönnek tehát az abszolút értékelésben az első 5 helyezettnek járó serlegek. Fogadjátok sok szeretettel! Hallod? Egy serleget levettek onnan még az asztalról. Akkor itt másképp állnak az autók. Nem minden. Nem most ez van, ez ilyen. Technikai sport az erő. Ez erős. Mondok azt, hogy ennyire csak figyelj hozzá, ez ilyen.